hajtsuk lefelé. Ja, tényleg ezt csináljuk ilyen játékot. Tehát akkor azt fogjuk csinálni, ha írunk egy titkos kérdést, akkor így lehajtjuk, jó? Hogy az előtteink lévő ne lássa. Na, tessék, írjatok már, Gabica, Petra. Számítatok, így lehajtják. Ez a lényeg, külső. Akkor a mai alkalommal ismét én tartom az előadást, tulajdonképpen folytatjuk a ma egy hete elkezdett témánkat. A mai előadásnak is az a címe, a témája, hogy a szerelem, mint autentikus életre inspiráló erő. A mai alkalommal talán egy kicsit jobban a szeretet, a család, a párválasztás irányába fogunk eltérni, de legelőször
először mégiscsak azzal kezdeném, hogy az elmúlt alkalommal én a szerelemnek egy sajátos életfilozófiai megközelítéséről beszéltem. Alapvetően Martin Heidegger német filozófusnak a munkái alapján, illetve Erich Frommnak a Szeretet művészete című műve, és Niklas Luhmannnak a Szerelem és szenvedély című könyve alapján mondtam el a szerelemnek egy lehetséges értelmezését. Akkor is hangsúlyoztam, most is szeretném ezt hangsúlyozni, hogy nagyon sok más elképzelés, más értelmezés is lehetséges. Tulajdonképpen a társadalomtudományokban elég széleskörű konszenzus alakult ki mára arra vonatkozóan, hogy a társadalom az alapvetően kommunikációkból épül föl, a társadalmiság meghatározója, alapegysége a kommunikáció. Ebből az is következik, hogy az a világ, amelyben mi élünk, az a világ, amelyet itt magunk körül tapasztalunk, tudunk, látunk, az igaziból értelmezés útján épül föl. Most ez az értelmezés persze nem teljesen önkényes, egyéni értelmezések, véletlenszerű, egymás melletti halmaza, hanem a világunk attól válik közössé, és tulajdonképpen mégiscsak egy objektív világgá, hogy közösen értelmezzük, tulajdonítunk ilyen vagy olyan jelentést a szavainknak, a jelenségeinknek. Akár annak a szónak, hogy mi az, hogy szerelem, vagy mi az, hogy család, vagy mit értünk azon, hogy párválasztás. Ezek a közös értelmezések részben már jóval a mi születésünk előtt megtörténtek. Mindannyian jöjjenek csak, vannak még itt talán helyek, itt is van 2 szék, jöhetnek előre, ott is van még szék, jöjjenek. Hát ezek a közös értelmezések nagy részt már eleve adottak, és amikor mi beleszületünk egy világba, akkor készen kapunk olyan világértelmezési sémákat, olyan életmintákat, amelyeket, mire felnövünk, úgy tekintünk, minthogyha az emberek tudatától, az emberek kommunikációjától, értelmezésétől teljesen függetlenül örökké létező kategóriák lennének. Ez az oka annak, hogy tulajdonképpen minden ember, mindannyian be vagyunk zárva a saját életvilágunkba. Mindannyian kulturálisan, átörökítetten kaptunk egy olyan világértelmezési sémát, olyan életrecepteket, olyan életmintákat, amelyekről azt hiszük, hogy a világ ilyen, a világ így és csak így értelmezhető. Borzasztóan nehéz eljutni odáig, hogy egyáltalán megértsük, hogy ez a számunkra kulturálisan adott életvilág, ez nem azonos a világgal, hanem mások számára esetleg másként kerek a világ, esetleg ők mást értenek ugyanazokon a kifejezéseken, ugyanazokon a társadalmi kapcsolatokon, megint csak, mint szerelem, mint párválasztás, mint család, és ehhez hasonló fontos ügyek. Tehát a szociális konstruktivizmusnak nevezik azt az irányzatot, amely kifejezetten azt állítja, hogy nincsenek önmagukban vett tények. Nincs önmagában olyan, hogy szerelem, nincs olyan önmagában, hogy párválasztás, család, és semmi egyéb társadalmi létező nincs önmagában, hanem ezek már mindig értelmezett tények, mi magunk tulajdonítunk valamiféle jelentést ezeknek a kifejezéseknek. Most azért szerettem volna ezt itt előjáróban elmondani, mert hogy szeretném azt önökben erősíteni, és egyúttal biztatni is önöket, hogy mennyire izgalmas dolog, és mennyire fontos lehetőség, hogy a világot, benne a saját világunkat elkezdjük esetleg különböző módokon értelmezni, különböző sémákat, különböző mintákat alkalmazva más és más következtetésekhez juthatunk.
akár csak, hogyha itt az elmúlt néhány órát pörgetjük vissza, akkor ugye az elmúlt alkalommal én egy olyan megközelítést adtam, ami abból indult ki, hogy minden ember egy megismételhetetlen, pótolhatatlan világ, minden ember egy csoda. És azt mondtam, hogy az autentikus élet pedig az, amikor munkálkodunk ennek a bennünk rejlő világnak a kiteljesítésén, megmutatásán, és ezzel töltjük az életünket. A szerelemről pedig azt mondtam, hogy a szerelem az a legfontosabb, inspiráló erő arra, hogy magunkból a lehető legjobbat hozzuk ki, hogy tényleg kiteljesítsük ezt a csak ránk jellemző világot. Inspiráció, biztatás a szerelem. Egyrészt mi biztatjuk azt, akit szeretünk, másrészt, aki szeret bennünket, és a szemében már most olyannak látjuk magunkat, amilyenné válni szeretnénk, ez egy óriási inspirálás arra, hogy tényleg váljunk olyanná, tényleg valósítsuk meg ezt a lehetséges legjobb önmagunkat. És eltelt ez az óra, és utána rögtön kezdődött egy játék. Úgyhogy, ha visszaemlékeznek rá, a játék azzal kezdődött, hogy különböző csoportokat kellett alakítaniuk, már akik itt maradtak a játékra, és többen elmentek, és ezeket a különböző csoportokat annak alapján hozták létre, hogy ki milyen csillagjegyben született. De milyen érdekes, hogy van-e jelentősége annak, hogy ki milyen csillagjegyben született. Hogy akkor tulajdonképpen hogyan gondolunk önmagunkra, meg a szerelmünkre. Úgy, mint egy pótolhatatlan külön világra, vagy úgy, akiről fontos, hogy először megtudjam, hogy mikor születtél, meg én is megmondom, hogy én mikor születtem, megnézzük a horoszkópot, és a horoszkóp megmutatja, hogy nekünk milyen tulajdonságaink vannak, meg azt is megmutatja, hogy milyen pár passzol hozzánk. Például én oroszlán vagyok, és hogyha én horoszkóp hívő lennék, akkor messze nagy ívben kikerültem volna azt a fickót, aki később a férjem lett, mert hogy ő skorpió. És a horoszkópok megírják, hogy az oroszlán meg a skorpió az nem passzol, az nem lesz jó párkapcsolat, tehát nem érdemes egymással semmit kezdeni. Ugye nagy kérdés, hogy egyenként önök mennyire hisznek a csillagképekben, mennyire hisznek a horoszkópban, vagy esetleg hisznek mondjuk Heidegger elméletének. Most a csillagokkal én úgy jártam szerencsére, hogy nem horoszkóp hívő lettem, hanem bizonyos értelemben Shakespeare hívő, mert hogy valamikor 16 éves koromban megtetszett nekem az a Shakespeare idézet, ami azt mondja, hogy nem csillagainkban Brutus a hiba, de magunkban, kik megbókolunk. Vagyis, hogy nem szabad, nem érdemes az életünk alakulásának a okát a csillagokra fogni, a csillagokban keresni a mentő körülményeket, hanem inkább magunkban, akik olykor-olykor megbókolunk, megalkuszunk, nem megfelelően döntünk. Aztán az életemben még egyszer ezek a csillagok úgy bejátszottak, nevezetesen, amikor negyedikes gimnazista voltam a Földesben, és a jelmondatunk kiválasztására került sor, mi nem szalagot viseltünk, hanem egy ilyen bőr karikált plecsit, és akkor, hogy arra mit is írjunk rá. És latinos osztályba jártam, és azt választottuk, hogy per ad astra, rögös út vezet a csillagokig. Hogy a csillagok megint nem úgy jelentek meg, mint valami ok, ami majd meghatározza az életünket, hanem valami cél, amihez jó lenne elérni, jó lenne felemelkedni. És akkor ez a két momentum aztán szépen előkészítette azt a szociológiai vagy társadalomtudományi meggyőződésemet, hogy a társadalom egyebek között abban különbözik a természettől, hogy nincs determinizmus. Hogy az életünk, az emberek élete nincs eleve elrendelve, nincs determinálva. Hogy amíg a természetben az okozati összefüggések a meghatározóak, kauzalitás törvénye működik, addig az emberek életében
az okozati összefüggésektől sokkal erősebb az, hogy milyen célokat választunk, és milyen célok megvalósításán munkálkodunk. Vagyis, hogy nem csak a horoszkópok nem határozzák meg az életünket, nem hogy a csillagok állása nem határozza meg az életünket, de az én meggyőződésem szerint, és hangsúlyozom, hogy ez egy lehetséges értelmezése csak a világnak, egyéb ilyen determináló tényezők sincsenek. Tudjuk, hogy sokan vannak, akik a mai napig a mechanikus materializmus hívei, akik azt hiszik, hogy a társadalom kemény összefüggései, érdekei határozzák meg az egész emberi életet, így akár a párválasztást is. Van, aki az utolsó tangó Párizsban című filmet is tudja az egyéni érdekviszonyok alapján elemezni. Tehát nyilván különböző megközelítések léteznek. Vagy vannak olyan vallások, amelyek az eleve elrendelést hirdetik. A kereszténység nem tartozik ezen vallások közé, a kereszténység szerint az ember szabad akarattal rendelkező lény. De aztán mehetünk tovább, nem csak az ilyen mindennapi életben tapasztalható meghatározottságokig, hanem akár a pszichológiáig is. Freudról itt már a legelső, meg azt követő alkalmakkor is szó esett. Freud nyomán Sartre azt mondja, hogy az ember bármit választhat, csak azt nem választhatja, hogy nem választ. Hogy választó lények vagyunk. Hogy Havasi Virág tanárnő és Szepesi Péter tanár úr Jung pszichológiája alapján beszélt nekünk a női és férfi szerepekről. Freud mellett Jungon kívül annak a korszaknak a harmadik nagy meghatározó pszichológusa Szondi Lipót volt. Szondi Lipót azt állította, hogy a választásaink jellemeznek leginkább bennünket, hogy kit és mit választunk, hogy milyennek választjuk önmagunkat. Ez a meghatározó, ez a döntő. Láttuk, hogy Freudnál és Jungnál a tudatalatti volt az a tényező, ami jelentős mértékben befolyásolja, meghatározza az egyéni életet, és azon belül akár a párválasztást is. Freud azt mondja, hogy a korai életszakaszban elfojtott késztetéseink rögzülnek a tudatalattiban, és később különböző utakon, módokon azok törnek föl. Pár évvel ezelőtt nagy vihart kavart, és a népszerű női magazinokig is eljutott annak a kutatásnak a híre, amiben azt tették a kutatók, hogy fiatal férfiaknak különböző nők fotóit mutatták, és arra kérték őket, hogy válasszák ki azt, amelyik nekik legjobban tetszik, amelyiket a legvonzóbbnak találják, amelyikkel szívesen kezdeményeznének párkapcsolatot. Számukra teljesen idegen nők fotói voltak, és közben a kutatók beszerezték ezeknek a fiatal embereknek az édesanyjáról ugyanolyan életkorban készült fotókat. És összehasonlították az adott fiatalember által választott párkapcsolatra vonatkozóan vonzó nő fényképét, az édesanyák fényképével, és arra jutottak, hogy a legtöbb férfi az anyukájához hasonló nőt választott. Erre a Freud hívők nyilván felsóhajthatnak, hogy na ugye megmondtuk, hogy mindenki az ellenkező nemű szülőbe szerelmes, elfolytatják velünk, de úgyis kitör belőlünk, mert mikor párt keresünk, akkor na lám, csak olyat fogunk keresni magunknak. Most ez vagy így van, vagy nincs így, nem tudom. De ha Freud hívők vagyunk, és egy ilyen kutatási eredményről hírt kapunk, akkor megmutathatjuk magunkat, hogy na ugye megmondtuk. De mi van, ha Jung hívők vagyunk? Ha Jung hívők vagyunk, akkor is azt mondjuk, hogy jó, a tudat alatti azért az jelentős részben befolyásolja a döntéseinket, így a párválasztásainkat is. Csak hogy Jung nem a egyéni életszakasz, korai életszakasz élményeit
süllyeszti és rögzíti a tudatalattiba, hanem azt mondja, hogy a történelem során egy ilyen kollektív tudatalattunk jött létre, a kollektív emlékek rögzülnek különböző archétípusokban. És akkor ez tör fel belőlünk, például amikor párt választunk. És azért örültem nagyon, amikor Havasi Virág tanárnő ennek az előadásnak a kapcsán külön többször is hangsúlyozta, hogy mindannyiunkban több ilyen archétípus a görög mitológiában istenekként és istennőként megfogalmazott lény lakozik. Tehát még hogyha Jung ezen elméletét elfogadjuk, akkor is ott van az a lehetőség, vagy kényszer, vagy felelősség, hogy a bennünk lakozó különböző istennők és istenek közül nekünk kell kiválasztani azt, akit felszínre akarunk hozni önmagunkban, akit ki akarunk teljesíteni önmagunkban. Tehát az, hogy az ember bármit választhat, csak azt nem választhatja, hogy nem választ, ettől a szabadságtól, ettől a felelősségtől nem ment meg bennünket semmiféle pszichológiai vagy bármely egyéb elmélet. Az ember szabad lény, nem csak természeti, hanem társadalmi lény is. Bár mostanában terjednek és nagyon divatosak egészen más típusú elméletek is. A minap az egyik televíziós műsorban véleményformáló elithez tartozó komoly szakértők, celebek arról csevegtek, hogy vajon min múlik a szerelem, vajon min múlik a párválasztás. És akkor ott ők azt mondták, abban alakult ki nagy-nagy egyetértés, hogy ez az egész kémia dolga. Az első 10 másodpercben eldől, az illatok, szagok, mindent eldöntenek, ezt nem kell okoskodni, így működik a párválasztás és kész. Na, amikor ezt így szépen mondták, mondogatták és tupírozták, akkor olyan kedvem lett volna megkérdezni tőlük, hogy akkor mit lépnek a parfümök és egyéb illatosítók rendkívül elterjedt divatjára, hogy akkor, ha ez így működik, akkor miért akarjuk ezerrel mégis a saját párunkat megtalálni, segítő illatunkat mindenféle szabvány, egyen illatosítókkal, légfrissítőkkel és füstölőkkel és minden egyéb módon valahogy elnyomni, hogy mégse derüljön ki, hogy kik vagyunk, és mégse találjuk meg a párunkat. De miután ez televíziós műsor volt, nem soká lehetett ezen merengenem, meg nem lehetett visszakérdezni, hamarosan azt hallottam, láttam, hogy ugyanazokkal a szájukkal, amelyikkel az imént még arról beszéltek, hogy a szerelem és a párválasztás merő kémia és biológiailag adott minden, a következő néhány percben már arról csevegtek, hogy az internetes párkeresés az a világon a legjobb, az a leghatékonyabb, és az a jövő, és az működik. És akkor, hogy mi van? Hogy akkor mi van az illatokkal, meg szagokkal, meg amikről az előbb csevegtek? Most erre persze azt lehet mondani, hogy minek nézek ilyen műsorokat. Önök nyilván nem néznek ilyen műsorokat, de hogy ugye tudjuk, éppen a múlt alkalommal Heidegger kapcsán elmondtam, hogy a fogyasztói tömegtársadalmakban az elmagányosodott egyén a mintát, a viselkedési receptet, azt kénytelen, kelletlen a tömegkommunikációs eszközökből, médiumokból meríti, vagy legalábbis nagyon sokan, hogy az a bizonyos az ember miről, hogy vélekedik, milyen helyzetben, hogy viselkedik, azt nagyon gyakran éppen ezek a televíziós megmondó műsorok mondják meg, és onnan származnak sokak számára ezek a minták, amelyeket utána megpróbálnak követni. Tehát sémák, minták, legyünk egyformák, hasonlítsunk egymásra, viselkedjünk úgy, ahogy a többiek, és majd kívülről szépen megmondanak mindent nekünk. Ez egyfelől a tömegtársadalomnak a nyomása, ami ránk nehezedik,
Másfelől pedig ott vagyunk mi, akik mégiscsak szeretnénk valamilyen módon felszínre hozni azt az egyéni, csak ránk jellemző világot, és szeretnénk megtalálni megtalálása, meg különösen nem. Azt mondja Husserl, hogy minden megismerés intencionális aktus. Vagyis, hogy a megismerés az nem csak attól függ, hogy milyen a világ, milyenek a körülöttünk lévő tárgyak, vagy éppen milyenek a körülöttünk lévő emberek, milyen a felhozatal lányokból és fiúkból, esetleges párokból, hogy milyen a külső, hanem azt mondja, hogy minden megismerés, minden ismeretünk legalább annyira rajtunk, megismerőkön múlik. Ez a bizonyos intencionalitás azt jelenti, hogy mi irányítjuk a tudatunkat erre vagy arra a tárgyra, erre vagy arra az emberre, ilyen vagy olyan szempontok, kritériumok, beállítódások, mentalitások szerint keressük például a párunkat.